2-t, másik azért is, mert ma kijött végre alfa státuszból ez az új frissítés, aminek köszönhetően kaptunk 2 új perket. Az egyik a lángszórós, a másik pedig a robbanószeres fiatalember. Másrészt pedig azért érdekes még ez az új frissítés, mert kaptunk 2 új pályát is. Ezek közül az egyiket mindjárt is próbáljuk, ha végre elindul a meccs. Na, ez az a map, itt látható, hogy egy hatalmas hajóba is lehet rá menni. És hát itt azt láthatjuk, amikor már nem sikerült visszaverni a szörnyek hordáját. Ez eléggé káoszba fullott minden. Na, valami csapattársam már leakasztott valamint a killt, belassult az idő egy pillanatra. Aki nem ismer a játékot, annak érdekes, tehát hogy nem is csináltam semmit, meg igazából nem is nagyon érthető, hogy miért lassulgat az idő. Azt kell tudni, hogy ha valamelyik csapattársam hirtelen hatalmasat öl, tehát mondjuk egyszer sok szörnyet, vagy hasonló, akkor pár másodpercre belassul az idő, mint hogy most is tettem. Ezért látványosabban meg tudom tekinteni a mindenféle capatok szanaszéjjel röpülését. Annak igen jelentek a játékban. És küldítem halott. Most egy normál map, igazából nem nagyon fontos odafigyelni még az életemről sem, mert azért annyira már vagyok tapasztalt, igaz, hogy ezzel a tapasztalatban nem, de azért vagyok annyira tapasztalt, hogy ezzel csak talán nem ölnek meg. Sokkal hosszú, és így. Nem kell figyelni az életemről, mert a húszakról az éneket nem érdekel. Így viszont csak a játékról lehet koncentrálni. Amit még érdemes tudni a frissítéstől az az, több mindent is. Én úgy vettem észre, hogy kerültek gómzenék, és van egy-kettő kurva jó. Tényleg. Köszönjük, hogy minden lehallgatom, mert kurvákat van. Most ezeket a fogókat. Igazán hallatszik, ahogy magyarázat. Na, mindjárt egy kicsit elveszünk. Az eléből. Szóval vannak új zenék, ha már szóba jöttek. Nem mindegyik metal. Ilyen industriális beütésű technózenét is találtam már az előbb. Na. Itt vannak az új fegyverek a lángszórós kaszthoz. Van egy ilyen lángoló shotgun lövedékeket, tehát söréteket kilövő sörétes puska. Van a klasszikus lángszóró, meg van egy ilyen, amit ezt még nem is tudtam kipróbálni, mert egyelőre nem voltam annyira profi, hogy 1500 pénzt összeszedjek ezzel a kaszttal, de egy ilyen mikro hullám fegyver is van. Egyelőre maradunk az alapkezdő fegyvereknél. Amit még érdemes megemlíteni és kurvára érdekelne, csak sajnos nem fogom tudni kipróbálni most egy darabig, milyen AMD kártyám van, az az, hogy szoros együttműködésben az Nvidia-val a Tripwire egy újfajta fizikai motort implementált a játékban, hát ezt most sem is nem tudjátok látni. Ugyanis nem nagyon van Nvidia kártyám, abból is azt hiszem GTX 770 vagy annál erősebb kell ahhoz, hogy ez a újfajta fizikai motor, amit Flexnek hívunk, bekapcsolhatóvá váljon. Láttam már videókon, nagyon érdekes, tehát így hát kap egy-két új szétröpködő testrészt, beleket, meg ezt a játék. Tehát egy gránátrobbanásnál tényleg így a levegőbe kigyóznak a belek szanaszéjjel. Elég undorító, de belassítva meg ebben a játékban hangulatossá teszi a dolgokat. De amit fontosnak tartok hozzátenni, hogy már most is kurva jó ez a fizikai motor, amivel megváltva a játék. Érdemes majd átváltani egy kicsit a robbanószeres kasztra. Ugyanis tényleg rettenetesen szeret, tehát elképesztő jó belassítás, de különösen szép. Itt a lángszórosra ugye a testészakításokat nem nagyon lehet abszolválni, viszont elég hatékony paszt. Ilyen nagy tömegben támadó kicsi szörnyek ellen élnek ezek, akik még próbálják szétszedni az ajtót, ezek ellen tökéletes a lángszórós paszt. Ami még érdekes, az az, hogy most végre megvan a dual pisztoly. Ezt sokan hiányolták a Killing Floor után a játékból. Oké, Bobó. Közben kapom az infót, hogy semmit nem lehet hallani abból, hogy mondok. Ja, jönnek a szörnyek. Na, szóval
Sokan hiányolták a Killing Floor 1 után a játékból a dual pisztolyt, és most régen megkaptuk. Ami érdekes, hogy amíg az 1-ben ez úgy nézett ki, hogy közelítésnél mind a két pisztoly csak így egy kicsit följebb rakta a képernyőn a karakter, most már csak az egyiket emeli meg. Szerintem ez nem egy rossz dolog. Mind a kettővel tüzel persze. Van kemény 3 darab ellenfél hátra. Oké, köszönöm Bobó. Közben kapom az ívet, azt hiszem streamen nem látszik, de nem lehetett normálisan hallani, amit beszélek, mert elnyomta a játék zaja. Na, azt hiszem igen, most megyünk föl a hajóra, mert a következő trader pont az ott lesz fönt a hajón. És életelőttben nem tudom meg, 100-on voltam majdnem. Na, én mindig nem tudok semmi értelmes fegyvert venni, ezt eladom, mert ezt csak fölvettem. Mindegy, maradunk egyelőre ezeknél. Ez a dual pisztoly, ez nagyon jó pofa. Tehát gyengébb szörnyeknek, a kis fejecskének a kiukazgatására az alap sima pisztoly is nagyon jó volt. Tényleg. A duállal viszont lehet aratni. Ja, ez itt a hajó. Hát itt is kicsit rumli van. Pedig itt még azt nem is jártunk. Tehát ez a vér az alapból rajta van a pályán. Ez nem a szörnyekből ered, amiket elődöztünk volna. Ne elhegesszünk már be minden ajtót, könyörűm, és fasznak. Igen, tehát van a játékban a hegesztés, amivel elvileg a szörnyeket távol lehet tartani bizonyos területektől egy darabig. Én nem nagyon használom, mert hadd jöjjenek. Minden esetre most behegesztettek megint egy ajtót, teljesen feleslegesen szerintem. Igazából... hát nem tudom. Lehet, hogy nagyon-nagyon nehéz fokozatokat van valami értelme a hegezgetésnek, de... egyelőre egy ilyen normál szerveren, mint ez, szerintem teljesen értelmetlen. A barátunk, hát kap, így néz ki a Molotov koktél. Van ám! Bobó kérdezi, van a játékban hegesztés? Igen. Az előbb egy pillanatra lehetett látni, hogy néz ki. Mindjárt hegeztek egy ajtót, én is pár most mondtam, hogy nem szeretem. De maga az effekt jól néz ki. Amióta egy kicsit játszottam a pályatervezővel, azt is tudom, hogy nem egyszerű összehozni egy hegeszthető ajtót. Ugyanis nem úgy van lerakod az ajtót és már is hegeszthető, hanem mindenféle ilyen... minek nevezik ezeket? Jajjaj, nem asszettek, hanem... nem aktorok. Nem tudom, mindenféle ilyen külön... cuccokat kell lerakni, hogy a hegesztés működjön. Erről beszéltem a kis fejlőgazgatás, ez nagyon jó ezzel a fegyverrel. Bobó írja, hogy hangulatos ez az új map, igen. Majd a másikat megmutatom, az egy különösen jó. Bár az egy ilyen katakomba, egy ilyen régi föld alatti templom, egyetlen baj van vele, hogy az összes lámpát, az összes fényforrás szét lehet benne cseszni, ami főleg a későbbi körökben rohadt nehézé teszi a dolgodat. Ugye ez a játék arról is nevezetes, hogy a fények azok nem garantáltak, hogy ott maradnak a pályán, ugyanis hogyha gránátokat dobáltok, meg ez, akit most lelőttem az előbb, ez a sikoltozó szörny, ez a nő. Ezek, tehát a gránátoknak a hatáskörébe került fényforrások, meg a nőnek a sikolyába került fényforrások szétmennek, tehát szét lehet őket rombolni. Hát ezen a pályán nincs para, mert ugye kint vagyunk a szabadba, de azon a katakombáson ott az eléggé visszaveti a túlélési esélyeket bizonyos esetekben az, hogy nem látsz semmit. Hány szörny van hátra? 0. Hol a trailer pot? Ja, nem, még van egy. Nem látom. Ugye nyíl mutatja mindig a körök között, hogy merre kell menni. A következő trader pointhoz. Közben felgyógyítgatott a srác, most meg is köszönjük neki. Thank you.
Vissza is írt, nem írt vissza. Ja, hát ugye, ha eltüntetem a HUD-ot, akkor eltűnnek a feliratok is, amik vagy az üzenetek. Na! Végre meg tudom venni ezt. Ez az a sörétes puska, amelyik lángoló lövedékeket lő ki. Ezt pedig szerintem el is adom. Ezt a Cock and Burnt, ez nem annyira. Hát mondjuk... 100 dost kapnék érte, ez nagyon sokkal, nem tudok semmi mást venni, maradjon még egyelőre nálam. De... hát ez egy közelharci fegyver ez a cucc. Annyira nem jó. Viszont lehet így basztatni, amikor unatkozom. Olyan, mint van a vízipisztoly. Csak kicsit veszélyesebb. Tényleg egy ilyen klasszikus sörétes puskának tűnik. Igazából ez a legkevésbé kreatív fegyver a frissítésben. Hát tényleg annyi, hogy meggyújtja az ellenfeleket. Viszont hatékony. Azt vettem észre, hogy a láng az nem nagyon sebez az ellenfeleken. Viszont van egy Goat nevű cigi. Igen. Sziloplaszt nyomó bobó szerint ez a fegyver. De nézd, fut, lángol, elalszik a láng rajta. Hát nem tudom, folyamatosan nyomni kell rájuk a lángot, meg különben az, hogy hagyod őket pörgölődni a levükbe, utána azok simán jönnek tovább, mert elalszik a láng is. Hát nem tudom, ez annyira nem jó. Lehet, hogy még egy kicsit fognak rajta csiszolni, ugye még mindig early access-ben a játék. Így folyamatosan lehet változtatni, hogy melyik fegyver mennyire sebezze, meg ilyesmi, melyik szőr mekkorát sebezze. De ez nekem annyira nem jön be, hogy lángszóró addig hatamig nyomod rájuk. Na, szóval az új fegyverem, a sörétes puska, ez ilyen. Hát a fejlődősz fele mindig hatékony. De... csak félig eltalálod és hagyod, hogy a láng elintézze a dolgot. Hát az általán nem szokott segíteni vagy működni. Itt van ez a sikoltozós némber. Ezt is több értelme volt lelőnöm, mint meggyújtanom. Az okádos barátunk az egész jól bírja a tüzet is. Ez a szemét mindent jól bír, kivéve a lőfegyvereket. Bobó írja, hogy szerintem fejes nélkül is hatékonynak tűnik ez a fegyver, hát nem tudom. Kisebb szörnyek ellen persze nem kell fejre célozni, de... Scheisse. Na. De amúgy sörétes puskával, tehát a sima sörétes puskával se kell fejre célozni kisebb szörnyek ellen, tehát... melbelövöd, azt szokták szeretni. Van még két szörny hátra. Itt az egyik. Addig nem volt nekem. Nekem amúgy hangulat szempontjából az official pályák közül még mindig a Paris a kedvencem, az valami zseniális. Na szóval itt a Goat. Ugye van a Camel, ez meg a szívják kecskét. Aha. Ja, hát itt is vannak ezek a szétlőhető, gyűjthető kis izék. Hogyha mindegyiket szétlőd egy pályán, akkor kapsz ért egy achievementet. Bobó kérdezi, miért tüntettem az adatokat? Hát nem tudom, szerintem látványos a játék. Igen, élethű. De maradhatnak ki felőle. Elmesélem, hogy mit lehet látni a kijelzőn. A bal alsóban látszik, hogy az XP csikom mikor fog megtelni, mikor fog szintet lépni. Bal alsóban látszik, hogy egyes szintű tűz, tehát lángszórós fiatalember vagyok. Ott az életerőm, a pajzsom, meg hogy amikor használom a gyógyító fecskedőt, ott van egy csík, ami elkezdem majd újra töltődni, tehát egy ilyen időmérő. Jobb alsóban a különféle lőszerek láthatóak, meg a pénzem, meg a lámpa, amit hogyha bekapcsolok, akkor ott jobb alsóban látszik, hogy ez a 9 voltos elemes cucc az kezd merülni. Bal felsőben meg a körre vonatkozó információk vannak, hogy még van ebből az 5. körből, hát a 133 darab megölendő ellenfél, ami annak köszönhető, hogy sokan vagyunk a pályán, konkrétan telt ház van, és a játék ehhez méri
szörnyek mennyiségét. Sőt, én úgy vettem észre, hogy még talán az erejüket is, mármint, hogy mennyit kell beléjük ereszteni, minél többen vagytok egy pályán, annál szívósabbak. Ugyanis nyomtam egyet single playerbe, és nekem úgy tűnt, hogy például a Scrake, a láncfűrészes még nem volt ebben, tehát ezen a nepen még nem láttátok, de van egy láncfűrészes ellenfél. Úgy vettem észre a single playerbe, hogy elég volt neki egy darab rakétavető lövedék, hogy megadja magát, viszont amikor emberekkel játszottam szerverem, akkor viszont kellett neki vagy 4 körülbelül. Ne bánsd ezt az ajtót, már teljesen feleslegesen behegeztették. Mindjárt kinyitok egy ajtót és mondhatom, hogy néztünk, hogy becsukod. Behegezted. Itt van, amit mondtam, mindjárt elvalszik előtt a láng, aztán nyugodtan vagyunk. Normálban simán elmerek túlszállni a többiek elől. Hát ezt beleugrottam azért. Azért egy Hardon vagy egy Hell on Earth-on azért ezt nem csinálnám meg még ilyen egyszerű 5. szint környékén sem. Az előbb játszottam egyet Hell on Earth-on, hát ez tényleg Hell on Earth volt. Pláne, hogy feljöttek ilyen nullás meg egyes szintű figurák, hogy ők most akkor megmutatják ki az Isten. Hát nem volt túl sikeres. Na szóval idézkedni fog vissza. Aj, de hagyjál már békén. Mindjárt mutatom. Szétverem a fejed. Így. Hát nem sikerül megmutatnom, ezek nagyon akarnak engem. Mondom, tehát normálban még hogyha körülvesznek és kicsit megcsépenek, akkor is van esélyt, hogy túléld. Nem nagyon szoktam meghalni normálban, de hát ez a legkönnyebb szint, tehát ennél könnyebb szint nincs a játékban. Ezen lehet csak elkezdeni a nullás szintű karakterekkel, tehát nem olyan nagy basszizgasz, hogy itt nem halok meg. Nem, hogy olyan valaki segíteni. Na, még volt a kör. Ja, szóval a Flex az nagyon érdekes lehet, nem tudom mennyire hallatszott az elején. Most meséltem róla, egy új fizikai motor az Nvidia által fejlesztve. Flamethrower. Nem tudom megvenni a felébe. Akkor veszünk valami mást koszból, egy fegyvert, valamit. Mondjuk ez a... Várját, miért nem tudom megvenni? Ja, nem bírom el. Akkor el kell adnom a dupla pisztolyból az egyiket szerintem, mert akkor... 10, igen. Na, szóval meg tudom venni a Flamethrowert. Jó pofán néz ki, ott a tetején vannak ilyen kis lángok, bár nem tudom a funkcióját, szerintem egy valódi lángszórónak semmiféle ilyen láng nincs, de hát mindegy. Na, szóval a Flex az azért érdekes, mert egy továbbfejlesztés a Physicsnek. Physics-et talán ismeri mindenki, illetve elég sokan. Ebben a játékban is, amit láttok, hogy röpködnek a testrészek, meg a minden, az Physicsnek köszönhető. A Flex pedig annak egy továbbfejlesztése. Érdemes rákeresni a YouTube-on. Vannak ilyen bemutató videók, amik azt mutatják meg, hogy a Flex az mikre képes. Szoktam mondani, hogy rengeteg, na itt ahogy ez itt röpül szegényke ott arra, abba az irányba, az például a Physics volt. Még ez is. Na, mit akartam? Hogy mennyi zsenialitás, mennyi matematika, számítások, különféle algoritmusok és mindennek az egy összjátéka kell ahhoz, hogy én azt láthassam, ahogy a patakban folyó vér tetején leúszik a bél valami lejtőn. Tehát ez szönt bele. Szerintem ez zseniális. Hogy ilyen hülyeségre használjuk az emberi találékonyságot, meg mindent, ami minket emberré tesz. Tehát a gondolkodást.
De hát mindegy, milyenek vagyunk, mi emberek. Viszont nagyon látványos és nagyon élvezetes vele játszani, tényleg főleg Flex mellett, ahogy elnéztem. De hát, hogy láthatjátok, nem azért nagyon rossz ez. Egész élvezetes. Tényleg majd mindjárt átváltok robbanós kasztba, és meg... Ó, ott jön az első spray. Én az nem fog egyedül megküzdeni szerintem. Hiába normál, de... Egy-két molotokot azért megküldünk. Ennek szerintem nem nagyon használ, de megvan tőle. Azt akartam mondani, hogy ez a fajta szörny, ez a Husk, amelyik láng folyókat lövöldözik, ez az egyben eléggé immunis volt a lángszóróra, mert ő is láng. Lánggal operál. Fogunk kérdezni, hogy ha ez hülyeség, hogy a Flexnek köszönhetően milyen látványosan halnak meg az ellenfelek, akkor mit szóljunk az I Am Breadhez meg a Goat Simulatorhoz. Hát igen, a Goat Simulator az megint egy ilyen. Mondjuk az I Am Bread is. Azt hiszem ugyanaz a cég csinálta kettőt. Hát igen. Van egy kollégám, egy cseh srác, az Iván. Egyszer írta nekem, hogy képzeld, az IBM Watson-t, ami egy nagyon okos mesterséges intelligencia, arra használják, hogy szakácsoknak segítsen, hogy milyen recept alapján dolgoznak, vagy valami ilyesmi, hogy melyik kajához milyen alapanyagokat válogassanak össze, vagy valami hasonló, tehát valami alantas dologra elkezdték használni a Watson-t, és hogy ez milyen szomorú, aztán mondták, hogy baszki, ott az internet a világ legcsodálatosabb dolga, elképesztő csoda maga a létezés, és mire használjuk macskára, meg pornóra. Tehát most azt, hogy most a Watsonnak ilyen sors jutott, hát ez ilyenek vagyunk mi emberek. Szerintem ez tök vicces. Ugyanez van a Flex-el is, hogy persze, lehetne ezen panaszkodni, hogy jaj, most miért ilyen hülyeséget használok. Szerintem ez zseniális. Most már csak kell vennem egy Nvidia kártyát ehelyett. Úgyhogy ez lesz a következő projekt, megyek vissza Nvidia-ra. Tényleg keresetek rá YouTube-on, meglátjátok, hogy miért mondom ezt. Nem hiszem, hogy egyhamar portolni fogják AMD-re, meg ha jól tudom, talán a Physics is valahogy úgy működik, tehát most amit láttok, az is úgy működik, hogy AMD kártya esetében a Physicshez a fizikai, tehát a fő procit, a CPU-t használja, nem a videókártyának a GPU-ját, hogy lerenderelje. Míg Nvidia esetében ugye ezt is a GPU csinálja, és ezért kicsit hatékonyabb. Lehet, hogy azért valaki meg fog kövezni, hogy hülyeséget beszél, de úgy tudom, hogy ez így van. Nem fér már el. Nem. Igen, ugye van egy 15 egységnyi súlylimit, ami fölött már nem tudsz cipelni. Ennek az az oka, hogy ne úgy nézzék ki, mint valami Rambo. Hátulon van a fél inventory, amit meg lehet venni. Ennek van valami, ez végülis elég logikus dolog szerintem. Átváltok én izébe. Demolitionisbe. Ezt eladom, ezt is eladom. És akkor veszek robbanós dolgokat, amiket ő tud használni. Például az M79-es Grenade Launcher, ez egy nagyon kedves kis eszköz. Ehhez javasolt használni egy sima sörétes puskát mondjuk. Tehát a sörétes puskával fogom leszedegetni a kisebb ellenfeleket, míg a Grenade Launchert a nagyobb tömegekre fogom tartogatni, illetve a nagyobb ellenfelekre. Ez a terve, meglátjuk, hogy ez hogy fog sikerülni. Megmutatom. Tehát ez így néz ki, hogy kinyitjuk, megjött a lovag, aztán becsukjuk, az meg így néz ki, hogy itt elkezd képződni a varrat. Ki van fogyva a egesztő fegyverem, de most már 100%-on van. Hát itt ez a szegény szék itt bele lagolt egy kicsit a fenn nagy okos fizikába. Mindegy. Ilyet azért ritkán látsz ebbe a játékba, tehát általában azért egész jól lekezeli az ilyen clipping problémákat. És kicsit meglep, hogy ilyet láttunk. Ahogy említettem még a videó elején, de lehet, hogy tényleg nem lehetett hallani. Tegnapig ez az új update még beta volt, tehát ki lehetett próbálni. Nem tudom, de közben Bobo kérdezi, hogy védőgázas vagy sima, nem tudom, de közben a szék már fölhekkelte magát oda a plafonra. Na,
Tehát tegnapig ez az update még beta állapotban leledzett, és hát tegnap láttam egy olyan bugot, hogy elég sokan lángszóroztak. Most itt a csapatban egy ember csak, mindenki demolitionist, és a láng, amit a lángszóró kifül, az ott maradt a levegőbe. Tehát így a levegőbe lebegett egy kis láng, így érdekesen nézett ki. Nem fog most odaülni egy gránátot, ugyanis ott van egy... Ajjaj. Azért nem akartam, mert ott volt egy ilyen screamer, hogy mi a neve. És az